Az embernek van egy olyan szerve, ott az epe környékén, ami megnyílik, vagy meg, nem nyílik meg, de ha megnyílik, akkor enzimet fecskendez be az emésztőrendszerbe, és ez jótékony hatással van az emésztésre. Többek közt például olyan hatással, hogy, jobban felszívódik a, táplálék azáltal, hogyha ez az enzim be van fecskendezve. De ez az enzim, vagyis ez a, szervünk, ez nem működik állandóan. Ez bizonyos feltételekkel működik. Ezt a szervet úgy hívják, hogy fater papilla. És ennek van egy ilyen érdekes működése, hogy ez csak 11-ig működik. Délelőtt 11-ig, igen. Csak addig működik. Ami azt jelenti, illetve működhet, mert nem működik, csak működhet. És kizárólag zsír hatására, állati eredetű zsír hatására nyílik meg. És a szervezet által előállított enzimet befecskendezi az emésztőrendszerünkbe, ott az EP-nél, és ha ez nem nyílik meg, akkor ez az emésztés segítő, felszívódás segítő enzim, ez nem kerül be aznap a szervezetbe, ez minden nap vagy működik, vagy nem. És ez a szervünk, ez kizárólag akkor működik, hogyha állati eredetű zsírt viszel be, tehát ilyen olajok hatására nem nyílik meg. Jó, bármilyen olyan műzsír hatására nem nyílik meg, jó, csak állati eredetű zsír hatására. Na most, de annyit mondanék még ebben kapcsolatban, hogy egy csapott evőkanálnyi zsír szükséges ahhoz, hogy bejusson a szervezetbe. Egyébként két tojás tartalmazza, tehát tyúktojás, tartalmazza azt a zsírt, azt a zsírmennyiséget, ami megnyitja a fater papillát. Tehát nem feltétlenül szükséges zsírt enni, hanem zsírosat kell lenni. Tehát zsírosat. És ugye mi a baj avval, hogy mennyire szívódik föl a tápanyag a szervezetben? A tápanyag nem kellő felszívódása gyorsabb öregedést eredményez. Oké? Ez csak úgy, hogy tisztában legyünk ezzel a kérdéssel. Tehát minél kevesebb tápanyagot tud feldolgozni a szervezet, annál hamarabb öregszik az ember. Egy, kettő. Hát nyilvánvaló, hogy a betegségeknél is közel játszik, hiszen nem kapja meg a szervezet azt a tápanyagokat, amire a szervezetnek szüksége lenne. Honnan tudom ezeket a dolgokat? Hát elég sok évig dolgoztunk, foglalkoztunk egészséggel. És mivel egészséggel foglalkoztunk, ezért ugye sok minden információt összegyűjtöttünk az egészséggel kapcsolatban. Tehát engem például annak idején, amikor egészséggel foglalkoztunk, rendszeresen meghívtak olyan szervezetek, amelyik egészségtermékekkel foglalkoztak. És ezáltal ugye ilyen-olyan képzést kaptam az egészségekkel kapcsolatban. Tehát mi konkrétan foglalkoztunk egészséggel, és egészségtermékekkel is, de olyan szinten, gondoljátok végig, hogy, olyan módszerrel kerestük a termékeket, hogy az adott személynek melyik termék jó, vagy melyik termék nem jó, egészségtermék jó, vagy nem jó, adott személynek. Tehát erre van olyan módszer, hogy
elfogyasztás nélkül a szervezet ki tudja választani, hogy arra a tápanyagra, a táplálékra van szüksége, vagy nincs szüksége. Tehát a szervezet ezt kimutatja. Szóval lényeg az, hogy ugye foglalkoztunk vele hány évet? Hát gyakorlatilag egy olyan 8 évet foglalkoztunk, de ugye fő tevékenységben mondjuk 5 évet foglalkoztunk, utána még másodtevékenységben egy olyan 3-at, úgy durván. És mondom, olyan szinten, hogy meg kellett keresni azokat a termékeket, ami az emberek nagy részének jó, tényleg hatékony ezzel a módszerrel, és utána minden egyes értékesítésnél lehetett, ha személyesen találkoztunk avval az illetővel, lehetett megnézni, hogy az az étrend kiegészítő, az jó-e neki, vagy nem jó neki. Oké? És hát például ezeknek a tanulmányaim során tanultam a fotelpapilláról is, többek között, és annak a működéséről is. Most gondoljátok végig azokat az embereket, akik abba hagyták a zsír, az állati eredetű zsír fogyasztását, ilyen-olyan okoknál fogva. Azoknak a fotelpapillájuk gyakorlatilag soha nem működik. Tehát soha nem működik. Tehát van egy szerv, amely gyakorlatilag sosem működik. Érted? Mert az, ha az ember 11-ig nem fogyaszt zsírt, vagy zsírtartalmú terméket, állati eredetű zsírtartalmú terméket, akkor ez nem nyílik meg. És akkor például ilyeneket se tudnak az emberek, hogy például 11-ig székelni kellene, délelőtt 11-ig székelni kellene. Mert onnantól, ha ezt nem teszed meg, akkor szépen a székletből visszaszívódás kezd el. Tehát ami azt jelenti, hogy a szervezet elkezdi visszaszívni a salakanyagokból az anyagokat. Stb. Jó, tehát az emberek ilyeneket, mintha nem tudnának az egészséggel kapcsolatban. Hát sokan nem is ezt isznak tejet. Ugye is azt mondják, hogy ők laktózérzékenyek. De szeretném elmondani nektek, hogy nem laktózérzéken vagy, hanem elszokott a tejtől a szervezeted. Akkor mesélek egy másik történetet, jó? Egy hölgy elkezdett, egy ismerettségi körben egy hölgy elkezdett nem fogyasztani kenyeret. Mert ilyen fogyókúrás lett, érted? És nagyon odafigyelt az étkezésére. És ugye mondták, hogy a kenyér fogyasztás az hízlal, sose volt kövér egyébként, de ez nála úgy fontos volt, hogy vékony legyen. Hát nem anorexiás vékonyságú, de vékony legyen. És ezáltal abba hagyta a kenyér fogyasztást. És sok-sok évig, mint tudom én hány évig, mi fiatal a hölgy, de vagy 5-6 évig nem evett kenyeret, és utána elkezdett kenyeret enni, és gluténérzékeny lett. Világos ez? Tehát előtte nem volt semmi baj a kenyértől. Tehát rá kellene jönni arra, hogy az ember elszúrja saját magát. Érted? Az olyan táplálkozással, amit hiányzik, tehát hiányt, tehát hosszabb ideig azzal a táplálékkal a szervezete nem találkozik. Na most ez minden tekintetben így működik, tehát azt gondold végig, azok a gyerekek, akik vidéken nőttek föl, állattartás, stb. Stb. Mindent kapott a gyerek, mindent evett, senki nem táplálékérzékeny. Senki. Érted? Azok, akik városiak, és a szülők, hát ettől kíméljük meg, attól is kíméljük meg a gyereket, meg jó, ez lesz, meg az lesz, és elkezdték kikímélni a gyerekeket, és utána csodálkoznak, hogy már gyerekkortól ilyen-olyan érzékeny a táplálékra.
Persze mondták gyerekkoromban nekem olyat, hogy mit tudom, ha paradicsomot eszel, akkor ne igyál rá tejet. Érted? Meg mit tudom, hogy gyümölcsöt eszel, akkor utána ne igyál rá tejet. Mert meghajt. Ugye ezt tanították gyerekkorban, érted? És tényleg így volt, hogyha mit tudom, evett az ember mondjuk szilvát, és akkor ivott rá tejet, akkor eléggé. De nagyon érdekes, mert a turmixokban ez meg nem számított. Tehát az ember csinált turmixot gyümölcsből, és az nem veszett össze egyáltalán, érted? De a külön úgy ette, hogy mondjuk egyél cseresznyére tejet, és akkor meglátod utána, jó, nem fogsz hasmenésed lenni két napig, de hogy egyszeri hasmenésed lesz, az valószínű. Hát én általában nekem ezek ilyen egyszer szoktak. Vagy például nem eszek mondjuk cseresznyét, ugye egy évig az ember, hát a cseresznye szezon az viszonylag hamar lemegy, és ugye nyár elejétől, mit tudom, nyár közepéig van cseresznye szezon, azt ó, ne zsenálj. És nem eszik az ember cseresznyét, és amikor először eszek cseresznyét, meghalt. De legalábbis engem. Tehát elszokott tőle a szervezet. Utána, amikor már másodszor, harmadszor, meg negyedszer eszem, akkor már nem hagyt meg. Csak első alkalommal. Tehát most gondold végig, ha egy évig valamit az ember nem fogyaszt, és utána fogyaszt, és meghajtja, akkor mi van akkor, hogyha az ember nem fogyaszt valamit 20 évig, vagy 10 évig, vagy 5 évig? És az emberek erre nem gondolnak, hanem kihagyják a táplálkozásukból a dolgokat. Na most engem arra tanítottak gyerekkorban, ugye a nagymamám az 906-os születésű volt, hát 906-os, tehát ő még abszolút a régi világban született, és ugye engem nagyon sokat nevelt ugye a nagymamám, ráadásul utána is három generációs családban együtt voltunk, és hát tanították a szüleim is, nyilván nagymamám révén, mert aputól hallottam a legtöbbet ezt, nyilván nagymamám mondhatta neki mindig, hogy egyél meg mindent, mert a szervezetednek mindenre szüksége van. Érted? Tehát aztán nem hallottatok ilyen gyerekkorban? Tehát, hogy egyél meg mindent, mert a szervezetednek mindenre szüksége van. Hát nyilván tápanyagról van szó, nem fakérget kell lenni. Nyilván. És nem erre gondoltam, hogy kimegy az ember az árokpartra, szlegeli a füvet, érted? Nem erre gondoltam, hanem ugye arra, amit megcsinálnak, mint étek, ugye a szülők. És ugye gyerekkorom, én ezt kismilliószor hallottam, hogy azért kell megenni, mert igenis arra a szervezetednek szüksége van, tehát az annak a tartalmára. És akkor az emberek most ilyen úgy táplálkoznak, érted, hogy így kímélik magukat a különböző dolgoktól. És akkor csodálkoznak, hogyha mondjuk egy olyan helyen táplálkoznak, ahol nem tudják, hogy mi van benne, hú, de jól hangzik az a tápanyag, érted, vagy az étel, az nagyon jól hangzik mondjuk egy étterembe, és akkor utána meg baj van, mert rohanni kell a mellékhelyiségbe. Szóval érdekes ez az egész, csak azért mondom, mert ezen a téren is úgy el vannak szúrva az emberek, már onnantól kezdve a gyerekkor, érted? Kisgyerekkor. Tehát onnantól kezdve, hogy kisgyerekkor. Érted? Úgy el vannak szúrva, hogy és akkor utána csodálkoznak majd a szülők, hogy a gyerek ezt teszik, vagy azt teszik, és akkor cifrafosás. Vagy mit tudom én, azt megelőzően meg telebüdösíti a szobát.